mentek. A francia nagyon tudom, hogy visszautasította az előző éjjel. De csak az Oli hatása, és az Oli az távol van, mint tudjuk. A leszbikus videó. A leszbikus videó? Na, hello! Nem mer visszautasítani. Senkinek nincsen érdekje, mint négy. Honnan jön ez a sok réteges, csak úgy jön majd el? De miért nem mászol rám? Elméletileg neked kéne. Ki van elégítve, az Olika kielégítve azt mászni. Hát mert te vagy a fiatalabb, nem ahogy én basszak utánad, azért no, maradniak vagyunk ebbe a témába. Figyelj, no gyere. Hát megtanultam, nem, hogy csinálom. Vagy esetleg megtanultatom a szangabugyimat, hogy beindulj. De úgy reggel vagyok ilyen aktív, aztán fokozatosan lelassulok. Aztán visszagyorsul. Reggel, mielőtt előtt iskolába kicsinálod az anyodat, hát hogy úgy vagy a csikizésre indult, megmondhatod, hogy nyugodtan titokba tartjuk. Titokban tisztelközt, vagy esetleg a Maci kell először. Dolgozz vele nyugodtan, oda le. Tessék. Ne, tiéd, de nem akarom elvinni tőled. Maci hozzád tartozik, egy szerrel se hozzád ragaszkodik, úgyhogy egy szíves. Tartsd magad a dolgokhoz. Szóval lecserélsz egy Macira. Nem képzeltem volna tőled. De mind röhögsz! Hogy ezzel beindítasz? Nem! Közöm már, hogy nem! Középső ujjadra szétszulok. Akkor már tedd ki mind a kettőt, érted arra esetleg, de már arra se, mert csak mutogatod és nem csinálsz se. De figyelj, hány éve mondom, hogy leszbikus vagyok? Egy fakra se indulok be. Állatokra se, de oké, nyíl, mint a szamár.